Inkább úgy kell, hogy Polgár Jenőhöz, a polgármesteri hivatalba. Nem? Vagy csak a hivatalban? De a hivatalban. Jó. A Polgár Jenő hivatalban. Mi lehetett az oka, hogy összeomlott a ház? Ez kizárt dolog, mert nem tudom. Történt a baleset. Hétfőn 11 órakor, Mire lettek figyelmesek? mikor a mennyezet repedezett, Kihez tudtak segítségért fordulni? a pápai tanácson, a polgármesternél, a Jenőnél. És az minket azonnal biztosított számunkra, és Kihez tudtak segítségért fordulni? a polgár úrhoz, a Jenőhöz, polgár úr Jenőhöz. Kihez fordultak segítségért? A polgár hivatalba. A polgár Jenő hivatalba. A hivatalba. A polgármester hivatalban voltunk. A Jenő úrhoz. Oda mentünk segítségre. A polgár Jenő hivatalban a Jenő úrhoz. Anyagilag úgy meg vagyunk viselve, hogy még lábazatot se tudtunk csinálni. Mert nincs miből. A kis nyugdíjból nem tudunk semmit csinálni. Örülünk, hogyha kitartást tudunk. És a tanács is hozzájárult, hogy szocpolitilag visszaújítsák nekünk a lakásunkat.